Na szevasztok srácok, üdvözlök mindenkit a folytatásba. Ugyebár elérkezett a téli időszak Roxfordba, és arra gondoltam, hogy megnézzük egyébként a questeket. Igazából a fő questekkel fogunk haladni. Ugyebár Poppy mondta, hogy akar velünk találkozni. Van ugyebár a Beast Class, ahová el kellene mennünk, illetve van Sebastiannak egy új questja, ami Mardeker Malazárral, illetve a Crucióval van összefüggésben, valamint ez a Foul of the Dead, ez pedig Deeknek a questje, úgyhogy szerintem először, mivel az egyik ilyen alapvető spell a bombárda, ezért szerintem elmegyünk az órára, és utána pedig haladunk a fő sztorival. Még előtte lehet, hogy Deekhez bemegyünk, kicsit gondoskodunk az állatokról, megetetjük őket, meg ilyenek. Aztán haladunk. Ugyebár még kellene befogni állatokat, hogy több helyünk legyen a szükségszobájába, hogy több lényünk legyen, de itt igazából tényleg arról fog szólni, hogy pároztatni, hogyan tudjuk majd ezeket a varázslényeket. Ugyebár 2 párosunk van így, van 2 furkász, fiú meg egy lány, illetve a hipogrifek közül Hiving meg Caligo. Elvileg tesztrálok vannak a táskámba, legalábbis 2. Úgyhogy meglátjuk azokat is, hogy tudjuk majd, de szerintem őket másmilyen területre kellene majd pakolni. Aztán persze majd meglátjuk, de azt hiszem, nekem legalábbis az a gyanúm, hogy lesz még egy olyan területe a szükségszobájának, ami inkább kedvező lesz, az ilyen mocsaras, kicsit ilyen sötét, inkább élő lényeknek, mint a tesztrál. Szerintem a békák is lehet, hogy oda jobban beleélenek, úgyhogy meglátjuk. Közben egyébként vannak mellék questek is, tehát ez a labdás, amikor így oda kell húzni magadhoz és pontokat nyerni. Most nem tudom, hogy ki akarna azzal kihívni, de majd meglátjuk. Itt vagyok. Csak be kell jönni? Aha, be kellett jönni, jó. Na. Wow! Máshogy néz ki. Már nem tudom, hogy miért tetszik. Sárkány. Még tűzijáték, szép. Mondjuk pont az arcába robbantotta bele a tűzijátékot. Köszi. I take it you're ready to learn your new spell. Persze. Én mindig készen állok új spellekre. Mondhatja tanárnő. I completed your assignment, Professor. I'm ready to learn. Nem tudom, hogy milyen assignmentre kellett volna. This spell comes with a caveat. It should only be used when necessary. The exploding charm, as you might suspect, can hurt people. Use caution when casting it. De ez lehet, hogy erősebb, mint a Confringo? I will, Professor. I will hold you to that promise. Igen. Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Nem-e? Go ahead.
Majd a kezem helyére berakjuk a pálcát, és akkor úgy nyomjuk. Remember, the exploding charm is highly volatile. Bombarda. Yes. Well done. Now, let us put it into practice, shall we? Go ahead and... És bombárdája. Nem tudom, hogy melyik az erősebb. Bombarda! Excellent wand work. Cast the spell just like that every time. Assured and in control. Bombarda. Na. De szerintem ez lehet, hogy erősebb, mint a Confringo. Excellent. You have it well in hand. Mindent is felrobbantunk most már. Szóval akkor menjünk Dickhez. Lehet, hogy azt kellene egyébként most így belegondolva, hogy megcsinálni ezeket a mellékküldetéseket, tehát még Sebastiannak is, és utána rámenni a fő küldetésekre. Kíváncsi leszek, hogy Dick majd mit mond. De szerintem csak annyi, hogy ilyen kapunk új spellcraftot, hogy meg tudjuk csinálni ezt az ilyen kifutót, vagy ez a ahol lehet őket majd szaporítani. Na nézzük. Room of Requirement. Nem tudom, hogy használtunk-e növényeket az elmúlt harcokban. És így belegondolva, így nem igazán rémlik. Tudom, Dick mindjárt. Csak most valamiért még várni kellene, hogy így töltsön. Igen, most már, hogy kettőt tudunk összeszedni, így nem az lesz, hogy így jaj, akkor mindegyiket le tudjuk aratni, hanem lehet, hogy várni is kellene. Vagy mindet elhasználni, és akkor úgy visszajönni. Na. Megyünk ide az üstökhöz. Edurus az jó. Ez is Moonstone. Milyen növényünk van. Marshmallow Sweet ez annyira nem érdekes, mert ezt megmondom őszintén. Hát ezért a sapkáért nevetséges volt. Na, először akkor nézzük meg őket. Furcsa, hogy itt viszont nem váltott be az egész. Ott a bandita, ő meg kajál. Revelio. És itt akkor várok. Szia! Mizu. Jöjj ide! Puffskin. Kellene egy puffskin. Ő egyébként fiú vagy lány? Ő lány. Oké.
Ha jól tudom, ő is lány. Tele vagyunk csajokkal. Mi van itt? Mízal. Az is lány. What? Mondom, hogy tele vagyunk lányokkal. Legalábbis itt. Kivéve a Nifler, de hát az... És akkor megnézzük, hogy... Igen, ugyebár van 2 tesztrálunk, egy fiú, meg egy lány. És akkor mehetünk a... madarakhoz. Bár lehet, hogy egyből Dick beszélni is akar velünk. Nem, majd akkor mindjárt Dick, jó? Sorry ezekért az akadásokért. Egy tojót kell szerezni. Igen. Kaligó, mi újság főnök? Hiving. Szia. Na ti menjetek játszani. Ő éppen kajál, ők meg mindjárt játszanak. Meg soha nem fog leszállni. Azt hittem. A másik se akar nagyon. Kapsz kaját. Nézd meg, az egy bolond az a madár. Jó van, akkor azt mondja, hogy ilyen kell egy tojó, nekik meg pont, hogy fiú madarak kellenek. Ugye? Igen, a Jabberknoll meg a Fooper. Na majd nézzük, de azt szerintem majd videón kívül. Most csak beszélgetünk Dickkel, hogy mi a helyzet. Persze. Parancsolj. Hello, Deke. You wanted to talk to me? Indeed. Deke thought you might want to learn how to build a breeding pen so that you can breed beasts. That sounds like a very good idea. Rescuing and breeding beasts go hand in hand. Young beasts are particularly vulnerable to poachers. Breeding beasts here in the room will allow us to keep the younger ones safe. I see. What do I need to do? First, bring a pair of beasts to the room. One male, one female. Deke suggests rescuing thestrals, as they're at great risk from poachers. Noble creatures, but their relationship with death gives them a bad reputation. They're prized by poachers for their tail hairs. Easy, man. Where would I find a pair of them nearby? Deke has seen some wild thestrals not too far from the Hogwarts grounds. Then you'll need to purchase a spellcraft for the pen from Tomes and Scrolls and gather the materials it requires. Once you've rescued the thestrals and you have the spellcraft, you come and find Deke. Hát igazából már csak a breeding pen kellene. Ez az igazság. Mert a 2 tesztrálunk az megvan. Úgyhogy... Hogsmeade... Ja, és hozzá kell jönni. Pont tesztrálokat akarunk szaporítani, az mondjuk furcsa.
Instrukció. Na szóval, remélhetőleg hamar meg lesznek ezek a dolgok, aztán haladhatunk a sztorival. A fő küldetés szerint elvileg ez minket is érinthet. Ez a dolog, amit felfedezett a kis csaj, úgyhogy kíváncsi leszek rá. A materiál az meg szerintem bőven van. Maximum potion, az annyit nem lesz. It's always nice to see a familiar face. Csá. Let's look at what we have, shall we? Nekem csak ez kell. Now I can conjure a breeding pen in the room. Best get back to Deke with the thestrals. Na. És akkor ismét gyors utazás. Tudom, nem valami izgalmas így, hogy folyamatosan gyors utazok, de így gyorsabban haladunk a dolgokkal. Legalábbis én úgy gondolom, hogy azért csak jobb lesz így. Na. Gyere főnök, mutasd meg, hogy csináljuk a dolgokat. I've rescued the thestrals and bought the spellcraft for the pen. Excellent. Now, to breed your thestrals, simply release them into the same vivarium in which you conjure the pen. Then use the pen to start the process. Come and see Deke when you're finished. I shall. I wonder where I should conjure their pen. Amúgy, igen. Aha! Mocsár. Feltettük a kérdést, hogy hová lehetne szaporítani tesztrálokat, és egyből megkaptuk. Szép! Deke never grows tired of the room's surprises. We now have the perfect place for those thestrals. Please let Deke know once you've bred them. Jó. Wow. Én gondolom, ebbe a részébe lesz majd érdemes. Breeding pen. Mekkora egyébként ez? Csúta. Ez a végső, oké. Azért egy etetőt is csinálunk. Mondjuk így. Meg akkor ez. Mondjuk ez majdnem vagy mindegy, hogy hová kerül, de jöttek. Interact.
Aha. Manage Beast, és akkor hozzáadtuk a kettőt. Be kellett volna csuknom, vagy? Ilyen Isten. Breed. Ja, hogy ez külön meg kellett volna. Aha. Breed 10 unique beasts. Aha, tehát most már egy újabb challenge is így kioldódott nekünk. Hát egy jó ideig még ez eltart. Hát egy fél óra mire ez meg lesz, úgyhogy szerintem haladjunk tovább a questekkel. Vagyis átmegyünk Sebastianhoz. Beszélünk a fiúval, és mire végzünk ezzel, meg a főküldetéssel, addigra már tudunk a tesztrálókkal is foglalkozni. Viszonylag hamar összejött ez a dolog. Viszont akkor lehet, hogy 2 ilyen breeding pent azt be kellene rakni a másik helyekhez is. Csak kérdés az, hogy a parton lévő, ahol most a madarak vannak, hogy azok hát hogyan csináljam meg, vagy hogy hová rakjam. Sebastian. De végül az a quest is van kijelölve, nem? Legalábbis úgy tudom, hogy azt jelöltem ki. Csak gondolom körbe visz minket. Jó, hogy így elkezdünk ilyen főbejáró átkokat így tanulgatni. Jó, hát ez a lecsukódó hang. Miért akart volna olyan névbe... Mindegy. Jaj, ezt a hites részt, ezt már megcsináltam. És merre? Tök jó tettem egy ilyen felesleges kört, de... Olyan furcsán mutatja egyébként, hogy merre lenne a küldetés, hogy így... Most értem. Ja, mert tudom, hogy hová kellene menni. Csak mi nem ismerjük annyira a járást a mardekárosoknak a hálókörletéhez. Ezért így egyszer véletlenül akadtam rá, aztán igen, mert itt van ez, és akkor valahol itt van a cucc. Csak örülnék neki, ha gyorsabban töltené be a dolgokat. Várunk. You're here.
Brilliant. Na mondjad. I received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. He's this way. Keep an eye out. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. There he is. Good luck. No. What are you doing here? Hello, What are Ominous. you doing Do you here? have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium? He told you about that. He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more, though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. Wow. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. Oh. I'm sorry about your aunt. Don't you want to find out what happened to her? Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory. Get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. Wow. I hope we don't regret this. Sebastian! Over here! These braziers grant access to the scriptorium. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged. It wasn't you. What I needed to hear. Opening the entrance has something to do with three. Well, Incendio! 3 heads are better than 1. Its 2 heads are better than 1. And by that logic, 3 is better than 2. Simple mathematics on this. Ó, értem. Akkor viszont tényleg a konfringók kell. Confringo! Revelio may help. Revelio! Remember, 3 braziers are involved. Confringo! Someone was actually listening. I do that. Occasionally. Something's happening. I hope we're ready for this. Dark, ominous corridors. My favorite. No comment. Come on, that was a good one.
Ezt néztem egyébként egy barangolás alkalmával, hogy van itt egy széttörött. I must prove my point. We didn't need to use dark magic in family instructions. Aha, van a feljegyzése ilyen nagynévnek. Signed by Noctua Gaunt. Gaunt? Ominous. Your family was here. I know. She was my aunt. Repairer. You knew? Didn't tell me. The rubble formed a relief of a person facing a snake. That must be the voice I hear. Milyen hang? What? The voice is ancient. You hear a voice? It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I'd like to be able to talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. Igen. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. Believe me, I am having thoughts, but I'm still convinced we should go ahead. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. Na, persze I szó. can't believe I'm doing this. Na. It worked! Ominous. You possess a rare ability indeed. Between the two of you, I'm starting to feel left out. Between the two of us? Never mind. There's no clear way forward. Like a maze. Salazar Slytherin Revelio. likely wanted this to be difficult to solve. The door we came from, it closed. And there's more than one gate ahead. Incendio! Then look closely at each gate for clues. Revelio! Aha. Incendio! The dial requires focus. Aunt Noctua said the same. It may take practice to solve it. That didn't sound good. Salazar Slytherin didn't make this easy. Várjál. Tehát, hogy van ilyen lakat. Another gate. Seems Slytherin like to play games. Must run in the family. Look in a mirror, Sebastian. Ja! Nem néztem a rácsot. Matching the symbols did open it. Was about to do that Revelio. myself, but you got to it first. Nice work. Igazán szeretek Mardekán Malazárnak a titkos helyén mászkálni. Itt van még egy feljegyzése. Ominous. Your aunt wanted to change your family's traditions. She did. And she was my favorite person in the world for it. Várjál, itt nem is tudom, hogy Revelio. mit kellene. Bakker, vissza kell menni. Vissza kell menni. És megnézni, hogy ezen milyen szimbólum van. Azt mondja, igen. Ez egy ilyen bacska, vagy nem tudom mi az. Mert tudja, hogy ez nyitja ki. Another welcoming sword, wasn't it? Every dial seems to be getting more difficult, but we've made it this far. Don't give up.
Ugye elnéztem. I imagine the speeds vary and symbols differ for every dial. Revelio. Ugye elnéztem a dolgot. Amúgy közben sérültünk is, azt nem vettem észre. Felső, alsó, pedig ennek kellene lennie. Ez megint egy... This journal entry, it mentions getting lost and being unwelcome. Poor Aunt Noctua. This is looking rather dire, isn't it? Revelio. So surprised. We're in a maze designed by Salazar Slytherin. Pedig szerintem jól csinálom. Csak most kérdés az, hogy mondjuk lehet, hogy pont a felsőt rontom el mindig. De az alsó az ez. A felső pedig... Akkor ennek kell lennie. Igen, elrontottam. That sounded promising. Another dial solved. Impressive. Nice work. Revelio. Kis elismerés. Nem hittem Not volna, sure hogy a references mínusz. painful and arduous challenges, but also rewards. Pain. That's the part I'm wary of. Van egy háromszög, meg a kör, meg a... Igen. Na, akkor most kell ez. Tehát akkor a háromszög. Meg ez. Pont fordítva? Vagy akkor ez melyik lakathoz van? Nem, pont fordítva. Fordítva volt. Revelio. Mivel jó. Úgy láttam most már videókat arról, hogy mindenki ezt műveli, hogy játszik a játékkal és folyamatosan a Riveliót This nyomogatja. whole place is troubling, but for my aunt's sake, we cannot stop now. Na nézzük. The gate! I think we're locked in. Again. Then Salazar Slytherin is not yet finished with us. Mi ez? Ominous. A skeleton. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. This is where she died. This is Igen. where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Nyugi. Ominous, I'm truly sorry Megoldjuk. about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. Áj. Na You nézzük. said you know what to do. Tortured faces on the door and crucios etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? You know him better than I do. Very well. Wish me luck. Hát inkább ő kérdezem meg. Wish we had some liquid luck. Ominous, I know this is the last thing you want to do. Yes, it is. I thought you knew me better. But this is different. Whoever you cast it upon would have agreed to it first. It wouldn't be an innocent victim. We have to open the door. The spell won't work unless you mean it. That's true of all unforgivables.
If it must be Amúgy done, ilyen then one of szempontból you must sajnálom cast a srácot. Beszéljek én vele? What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous. As if dying in here is a better option than casting a damned spell. Hey. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctuagaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. Oh, bakker. Very well, I don't want to learn Crucio. Oh, bazzeg. Jó, akkor legyen I a want to learn the kettő. curse, but I won't cast it on you. You need to cast it on me. I shan't forget this. Megtanuljuk, de ugyanakkor szenvedni fogunk érte. Nagyon jó. Hülye átkok. Amúgy meg. Ready? I'm ready. Crucio! Are you alright? Lennék jól. Are you all right? That pain, it was excruciating. But I'll survive. Let's keep moving. Revelio. Made it. We found Salazar Slytherin's scriptorium. I can't believe we're here. Ez a küldetés tájtja, úgyhogy még nem szedjük fel. Az öreg Mardekár Malazár. Egyik rejtek helye. A titkok kamráján Sebastian, kívül. Ominous. There's a book just here. You found something. You two go ahead. Let me know what's in it. I'll wander around with it. May I have a look? Tessék itt a könyv. What do you think? Looks like a spell book of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking. I don't want to leave, but I owe you. Both of you. Without both of you, we'd never have made it this far. We were lucky. We could have died. We must swear never to do this again. Slytherin Dungeon. Ez nem tudom mi lehet, de... menjünk. Best news I've heard all day. Oh. Ominous. About your aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again. Hát én nem is Understood. szeretnék. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. I suppose after all this, I am grateful to know what happened to her. Thank you. Szerencsétlen. Amúgy. Most sajnálom. Na mindegy. Haladjunk tovább a fő küldetéssel, mint mondtam. Fire and Vice. Blockade map. Aha. Az mondjuk jó messze van.
De hála Istennek van gyors utazási pont a közelben, úgyhogy meg tudjuk oldani. Crucio. Na. Aztán meg majd visszamegyünk a kis tesztrálunkhoz, ami született. Megépítjük a másik két helyre is ezeket a breeding peneket. De szerintem az lesz, hogy nem a bejárathoz tesszük azt a breeding pent, hanem a túloldalra, ott a partnál lévő, ami a madaraknál van. I've always said that travel broadens the mind. Ebből itt van ellenség. Tortured burning enemy. Az igen. Konkrétan tortured burning enemy. Hát jó. Gyere bék a genyó. Azért így sokat sebzek. Wow. Durva. És itt össze lehetne szedni 2 ilyen ládát. Aha, egyes szintű lakat. Aloha Mora. Így. Megvan. Hello, van itthon valaki? Van, akkor mindegy. Aha. Pálca. Nem tudom, szerintem nem is nagyon fogom változtatni a pálcámnak a kinézetét. Igazából sok értelmét nem látom most, hogy így akkor váltogassam. Azt mondja, hogy... Search. Hol a bejárata? Most elment ma, szép. Szép. Revelio. Revelio. Na. Oké. Úgy valamit kellene alakítani a szükségszobáján. Azon gondolkoztam. Kicsit jobban kidekorálni, meg hasonló. Ide meg majd visszatérek. De először főküldi. Szerintem egyébként ilyen lopakodós quest lesz ez. Úgyhogy...
Mindjárt szerintem berakjuk ezt. Bomba. Hát ezek meg jók lesznek. Meg kell várni. Úristen, akkor nappal. I've been studying Salazar Slytherin's spellbook. Meet me in the Undercroft. I found something. Jaj, nem. Most nem akarok, Sebastian. Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poachers' best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. Yeah. If you ever meet my gran, this trip never happened. Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? Na. This way. Menjünk. Bakker. Most itt vannak. Hogy látom. Ja, azok kentaurok, akkor nem szóltam. A centaur. Tread carefully. An entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. Hát jó. Gyere, menjünk. He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not Revelio. sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Ne! That's the third time I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. Gyerek, te fos! Aj, nem hiszem el. Ez komoly? Pont egy szarvast kellett. Mondjuk más lényes ellene mindegy, de azért... Édes Istenem. This is odd. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we Revelio. can find out why. Hülye varangy. Still smoking. Igen, jó. They can't have been gone long. Mivel jó? Ez mi? Pelt. Poor beasts. Ja. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Hülye játék amúgy meg.
Revelio. Komolyan. Ez mi? This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. Ez micsoda? Ja. Szerintem valami értelmes dolog. Na. Anything interesting? Hát, ja. Van valami. Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. Yeah. I don't have a good feeling about this. How do goblin and poacher interests align? Look, down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. You want to talk of romance? Last time I saw you with a rose. I would say that Iredale is not appropriately named. Megpróbálunk ellopakodni mellettük. Show yourself! Always one, isn't there? Hogwarts is very lucky they've got protection charms, if you ask me. Pont erre jön? Hát ez kurva jó. Turn my back for 1 second and what happens? Calamity. The very moment I don't have every one of you standing in my line of sight is a disaster. I heard you Take running home. Cabringo! Lopakodni akarok. Úgyhogy egy pillanat. Ezelőtt volt, de nem baj. Olyan simán meg lett volna egyébként. Csak elrontottam azzal, hogy ott leestem. Na újra. Nem akarok feltűnést kelteni. De ha most nem jön össze... Merlin, you'd think they were guarding the Minister for Magic himself. What is going on here? Only one way to find out. It's been ages. This had better not be a trick. Surprising how many nifflers you could find down there. Mind you, I do have it. I reckon I can... Betting on the dragon fight was the best decision I've made yet. Get out! Seems we may have an intruder. Confringo! Ezt nem hiszem el. What have you done? Ott voltam egyébként előtte. Be is adta, hogy le tudom fagyasztani. És egyből. Protego! Jó. Jó. Nem, meg tudom oldani így. Gyere. Vagy pedig elkezdem most szépen mindegyiket így kiszedegetni.
come out before I find you. Beasts were meant to be skinned and eaten. Someone messing about? Haven't a clue why there's such a fuss over poaching. There's enough. Tango! Ez is komoly! Jó, tudod mit? Are you even trying? Here's 10 points. Jó. Nem. Tényleg meg akarom úgy csinálni, csak ez annyira nevetséges, hogy így le buktat egyből. Jaj! Ott van! És így... Mi? Ja, az első próbánál meg kellett volna lennie egyébként. Első próbára meg kellett volna lennie. Ha ott nem esek le, akkor simán megvan. Ezért zavar ez az egész. Perhaps I shall scout around Fellcroft for something to poke. I've heard centaurs quieter than you. One in Berlin. I heard something. How come I always draw the short straw? The silence is making me see things. Ő nem fog megfordulni. I tell you this, Hogwarts is lucky they've got protection charms. Yeah. Menj már! Is that you, Roylance? You may want to move. Ez is komoly? Hold still, you little needle. Mindegy, lerombolták a hidat, úgyhogy igazából mindegy. Simán meg lett volna. És ez komoly? Stop that! Capringo! Stay still! You! What do you think you're doing? Akarok, azt csinálok. Incendio! Don't do that! Menekül, mint egy csicska. Potato! Nem hiszem el. És ellopakodás sem meg lett volna így. De mindegy. Most már elengedem ezt a dolgot, mert... Na. Are those dragons? Wow. Nyakörg van rajtuk. Így összereszik a sárkányokat és így fogadnak rájuk. Ez még kemény. Két fejem magas vagyok egy kicsit. This is Hauntel Hall. The name makes sense now, and the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being on the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. Aj, Istenem. What I wouldn't give to be a demiguise right now. You'd better be a beast. Így lebukunk mi?
Don't know what Victor was thinking, striking a buck. Mi? De ez mi? Ez egyébként most mi volt? Ez mi volt? Ez egyből el kellett volna intéznie. Ez nevetséges volt most. Nem adtad meg. Ne. Nem is tudunk menni. Szép. Akkor el tudtunk volna menni, és nem kellett volna foglalkoznom vele. Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? Nah, they say we go too far. The violence isn't gonna get us what we want. I say, if every last wizard is run through with a blade, this is gonna get me precisely what I want. Sickens me. Totalis. Wait a moment. I heard something. Nem hallottál te semmit. Csicsikáljál. Revelio. Revelio. Nézzük. Itt van egy hipogriff is. Remek. Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Yeah. Poppy, something's going on behind you. És vissza kell hozzá menni. Igen. What's going on down there? Ez a sárkány kapja, nem? They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her odds, shall we? Revelio. Ezt akartam, nem ezt. Accio. Ezt nem tudjuk. Revelio. Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. We can't leave it here, not with the plans they likely have for it. Engedd már, hogy gyorsabban menjek. Nem hiszem el. Aloha Mora. Akkor skriptelt valami, és nem tudsz az miatt úgy haladni, mint szeretnél. Na. Akarok egy sárkányt. All right, I have the egg. Ready. Revelio. Elements of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. Na, több potion-t ezt nem tudunk összeszedni. Na várjál, viszont ezt berakjuk. Meg ezt. Careful! That rover one is dragon intact! Don't think you'll get it out of here! Accio. Temptation does not belong in battle! Vicious plants! Levioso! Vegetables in combat! Ridiculous! See how you like this? Levioso! I've never been one for cards. Levioso! No!
Executioner, ez nem is tudom, hogy voltam. Executioner nem is volt. Vagy ő az? You're the one we're looking for, ain't you? You're afraid. You've made a mistake. Stop right there. You don't want to try that. Like to talk to dragons, do you? Expelliarmus. Don't have time for this. Feisty little foliage. You may want to. It's Executioner. What are you, Gobstone? Szerintem nincs is. Executioner. You'll regret that. You can't roll away. Come back on. Pathetic! Glacius. Accio. Back for more. Right. Predictable. Shall we finish what we started? The lab returns to the wall. Ha ha! Time to teach someone a lesson! Accio. To warm you up. Confringo! Never liked vegetables. Never did care much for vegetables. Feisty little foliage. Now you've gone too far. This is your first mission. Expelliarmus. Damn you! Bombarda. That's mine. Well, you'll have to do better than that. Ja, az a Resto Momentum. Csak közben a change-et is akarom csinálni. Azért. Let's see you survive that heat. Arrest them. Jó, elintézve. Yes! Damn it! I've no patience for these things. Plants in a duel? We don't have time. We need to free her now before more show up. Accio. Na. This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. Ez baj. Ő kapta. Jó, most a sárkánnyal leszek elfoglalva. Nagyon néz minket.
hogy örül el a sárkánynak? Szerintem a... Ja. Nem mutatjuk meg neki, hogy építés az 3 pont. Hát jó. This way. Sweet puppy. Ezért most kaphattuk volna rendesen. Nincs annyi. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting room. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. Since the dragon we freed flew off, does that mean we get to keep the egg? I'd much rather we have it than the poachers, at least for now. But I don't think we should keep it indefinitely. It'll be hard hiding something like this from Professor Weasley for long. Hát nekem van egy ötletem, hogy Should we expect trouble from the poachers, given the trouble we just caused? It would be foolish not to expect it. They're not a forgiving lot. I'm sorry to say that you likely have a larger target on your back now because of what we just did. Hát, ez lehet. We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. Oké, jó. Defender of Dragons. Teljesítményt értél el. Szép. Te ez a gusztustalan varangy. Hol vagy? Gyere ide. Miért ilyen halk? Na, átváltoztatás. Varázslatot meg fogjuk majd tanulni. Szép. Hülye varangyok amúgy meg. Ja, érdekes. Annyi, hogy Dickhez viszont visszamegyünk, vagy legalábbis így a szükségszobájába. Megnézzük a kis tesztrálunkat. Meg a többi helyre is csinálunk ilyen breeding peneket. Sőt, lehet, hogy akkor így pároztatva lesz Caligo meg Hiving, illetve a 2 furkász. Vagy furmász. Furkász inkább. Tojással nem tudom, hogy mi legyen. Vagy hogy egyáltalán azzal lehet bármit is csinálni. Na. Be. Hát inkább erre a felére kellene. Nem. De jó lesz.
Read. Ja, és így meg is változik, hogy hol. Tojásból születnek a vulkázok. Ezt mondjuk nem tudtam. Ezt mondjuk nem tudtam. Cső kis haver. Revelio. Most már itt fog kajálni, oké. Azt meg volt. Egyél aztán utána. Írni. Aztán szerzünk nektek pajtikat. Szóval menjünk fel. Akkor híving meg Caligo. Ezeket etetni kell meg ilyenek, úgyhogy mondom, így nagyon az elejére nem akarom tenni. Úgyhogy most úgyis esznek. Úgyhogy valahogy mondjuk erre a részre kell. Ezt kiszedjük. És akkor ez breeding pen. Így ide nem is lehet tenni, de csak kicsit így. És akkor hiving. És akkor ilyenkor a nőstényt válasszuk ki mindig, jó? Caligo, haver. Apa leszel, mit szólsz hozzá? Caligo, mit szólsz hozzá? Azt akartam. Sorry. Sorry. Bocs. Haragudj, haver. Legyél rám dühös. Köszi. Na te. Vissza. Hiving. Na. Jó, és akkor megnézzük a tesztrálokat, meg róluk is gondoskodunk. Utána a Dickkel úgy is kell beszélnünk. Wow, milyen kis helység lett itt is. Aha. Nati kérte, hogy menjünk el vele. Miért ilyen halk a beszéd most? Érdekes. Mindegy. Gondoskodunk a tesztrálokra. Sziasztok! Hát szia! Szia! I should let Deke know about the newborn thestral. Hát hello! Aranyos. Egyébként. Milyen bajóslatú ez a mocsaras
terület itt. Na, Dick. Vannak tesztrálbavánk. Hello, Deke. You'll be pleased to know that a little Thestral was born. How wonderful to have more Thestrals in our world. Such misunderstood beasts. I'm sorry that we can both see Thestrals, Deke. Deke is privileged to see such majestic beasts, but sometimes wishes Deke couldn't. Deke is to blame. What do you mean, to blame? Years ago, Deke's master ordered Deke to help him capture a phoenix, the rarest of all beasts, that Master had spotted high on a cliff. The phoenix was the most beautiful beast Deke had ever seen. Deke begged Master to leave her be. When Deke hesitated to climb up the cliff as ordered, Deke had to punish himself. As Deke punished himself, Master grew angrier and angrier, and in his frustration cast at the regal bird. Deke suspects the phoenix was protecting eggs when it swooped down in fear and fury. Before Deke could reach him, Master fell from the cliff. Deke stayed on that cliffside for days, punishing himself, before Tobbs found him. Oh, tehát így halt meg a mesterük. What a horrible tale, Deke. I'm so sorry. Deke has only told Professor Weasley that story. And now yourself. Deke often wonders what became of that phoenix. Deke feels fortunate to be at Hogwarts now, helping you rescue beasts. Perhaps Deke can make amends for what came before. Szép. Szép. Na. Okés. Na. Így lett volna a következő videómban, azért most is történtek érdekes dolgok, illetve most már lesznek kisebb varázslényeink. Úgyhogy szerintem már ennyi lett volna, aztán úgyis haladunk tovább questekkel. A következő questek, ahogy nézem igazából, Field Page in Underground Harbor össze kell szedni, és aha, 2 ilyen oldalt még nem találtunk meg. Sebastian Undercroft, ugyebár Natissa édesanyja, meg Poppyval. Úgyhogy megpróbáljuk először megcsinálni a professzornak a questjét, és akkor utána haladunk tovább a kisebb mellékküldetésekkel. 65%-nál járunk a játéknak, ami meg szerintem eléggé jó. Az képest, hogy tényleg így videókon kívül csak akkor játszok, hogyha mellékküldetéseket csináltam. Úgyhogy ja, innen fogjuk folytatni. Ha tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok. Nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornára. És majd kiderülnek dolgok, hogy mit tudunk még esetleg csinálni, illetve hogy későbbiekben mik fognak még velünk történni. Újabb próba, újabb órák, újabb ellenfelek. Na, de a legközelebbi találkozásig sziasztok!